Juggernaut szalagtalan! Na csácsomicsió srácok, innen a Szellemvárosból jelentkezünk nektek egy eszméletlenül izgalmas Juggernautos videóval, ahol én voltam a Juggernaut. Ha azt hiszed, hogy majd bemegyek és széttúrok mindenkit a minigunnal, elég nagyot fogsz csalódni, mert sem a videó, sem a játék nem rólam szól. Én csak egy eszköz vagyok a csapatoknak, vagy ha úgy tetszik, egy plusz feladat. Juggernautos játékokat úgy játsszák, hogy a Juggernautnak a mellére valamit fölapplikálnak, ami hangot ad ki, például egy Szent Király palackot, mondta most a mi esetünkben. Az, hogyha valaki ellövi, annak ugye van hangja, és akkor 10 másodperctől visszaszámol a Juggernaut, hogyha megérinted, akkor pedig átállítod a te csapatodhoz. De amúgy Juggernautnak se olyan túl könnyű lenni szerintem igazából, mivel itt alkalmazkodnod kell a többiekhez, figyelned kell az egész játékot, hogy halad, melyik csapat szorult vissza, nem szabad azért mindenkit kilőni, el kell engedni az embereket, szóval hogy adni kell őket érvényesülni, viszont amúgy ugye az izgalmat is te kell, hogy megcsináld az egész játékban. Na de ennyi intro elég is volt, majd úgyis meglátjátok, hogy miről beszéltem, jó szórakozást a videóhoz, és mindenféleképpen iratkozzatok fel. Szalagos volt? Nem, szalagtalan vagyok. Jaj, jó. Szemból. Ja, nem kötöttem rá jól. 10, 9, 8, 2, 1. Bazd meg. Azért annak ellenére, hogy egy elég komoly védőfelszerelés volt rajtam, valahogy sikerült mindig a réseken belőliük amúgy. 10, 9, Juggernaut piros! Itt nem véletlenül mentem ennyire előre, ugyanis a szalagos csapat elég Juggernaut visszaszorult. szalagos! Tíz, 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1. Juggernaut piros! Juggernaut piros! Tíz, 9, 2, 1. Ha itt nem érted, hogy mi történt, ne csodálkozz, elég bonyolult a szitu. Arról van szó, hogy fogta a fickó, hátulról megkocogtatott, én megfordultam, meglőtte a palackot, és átállított azonnal instant magához. Szerintem valami hihetetlenül jól csinált, ez nagyon bravúros volt. Juggernaut szalag nélküli! Tányos zavaromban mondhatni, azt se tudtam, hogy fiú vagyok-e vagy lány. Az szép volt. Bravúros. Juggernaut szalag nélküli! Engem lő. Csak nem tudom miért, mert amikor nem lát. Juggernaut szalag nélküli! Szalag nélküli a Juggernaut. Ja, ti meg szalagosok vagytok? Hát az baj. Szalag nélküli. Na most... Hát le kell lőnünk a üveget. Hát elég kellemetlen volt a szitu, a srácok nem figyeltek. Juggernaut, figyelj! Ahhoz, de ne az ujjamat, baszki. Jó. 10, 9, 6, Juggernaut szalagos! Tíz, 9, 4, 3, 2, Juggernaut szalag nélküli! Szép volt. Ott voltam bent, próbáltak lenni. Segítek. Ne dikáld fel. Mint látjátok, itt már megy az, hogy előre-hátra mozgok az épületek között. Szerintem ez a jó, amikor igazából az egyik csapat támad, utána a másik csapat, és akkor ez így
egy kicsit ad egyfajta lendületet és izgalmat a játéknak, hogy hol ezt, hol azt kell csinálni, de ébernek kell lenni. Kezem, bazd meg. 10, 9, 3, 2, 1. 10, 4, 3, na jó. 2, 1, Juggernaut szalagos. Ez aranyos volt. Nagyon szép volt, bocs. Túl közel mentem hozzájuk, akartam segíteni. Tényleg lehettem volna egy kicsit agresszívabb, viszont ott maradtak a hákolyokon a halottak, nem jöttek segíteni az élőknek, úgyhogy hát ezzel én sem tudok mit csinálni. Itt lehetnek. 10, 9. Jó. Juggernaut szalag nélküli! Érdekes. Pali az ott amúgy meg nem szívbajos, hát centikkel lőttem el a feje mellett. Tíz, 9, 4, 3, Juggernaut szalagos! Kapjál, azért jövök ilyen közel. 10, 9, 3, 2, 1, Juggernaut szalagos! 10, 9, 8, Juggernaut szalag nélküli! Hát ezt hagynod kellett volna, meglátásom szerint. A fickó az nagyon beette magát oda most. Juggernaut szalag nélküli! Szalag nélküli! Ki kéne őket valahogyan onnan pattintani. Bal oldalt első ablak fönt. Ez a videó mára ennyi lett volna. Köszönöm szépen, hogyha végignéztétek és iratkozzatok fel a csatornára. Jön majd még egy Juggernautos videó. Juggernaut és persze szalag folytatjuk nélküli! a tilőtétek sorozatunkat. Sziasztok! Jó napot, uraim! Na! Szalag nélküli vagyok. Mi a helyzet? Igen? Ja, akkor oké, most már nem.